Üdvözlök mindenkit, én Lolpofi vagyok, és velem van Monster is. Hellóztok! És ez most nem Call of Duty videó lesz, attól, hogy azt írja, hanem egy kis baromkodás lesz. Az én évszemről baromkodás. Citromot fogok zabálni, kólát fogok inni, meg valamilyen... Mindjárt mondom, milyen neve fogok mellé inni. Nézzetek utána. Kummerling. Én meg addig röhögök! 35%-os. Ez jó lesz. Na akkor hallgassuk! Első citrom. Szétbírom szedni a girézdeket. Gyere már, szedte bürestek. Na jó, én addig nézek egy kis videót. Nyugodtan. És szétjött, és szemembe spiccelt. Az a csípi. Na, most eszem be az elsőt. Úristen! Most köptem ki az elsőt. Úgy jó van. Kiszedem a magot előbb. Jó étvágyott a citromodhoz. Hú, még egyszer, de most kólával fogom. Ha nem megy, akkor azzal a 35-ös ízével. Azok a hangok. Kólával megy, de alig. Második girézd. És most azzal a 30-valahány%-os bizbasszal? Igen. Amiért már kipróbáltam, most fájt, de elég erős. Vártok, most jön a röhögőgörcs. Bőztem a citrombánya, nem? Előbb ebből beleiszok. És röhögni fogok, mint az állat. Ugye hájak. Ó, basszus. Jézusom. Nem kamerát kéne üzemelni azt úgy. Na, majd Jézusom. Folyik a szememből a kegyelmére röhög. Nekem meg a számból az okádék. Na, most jön az utolsó előtti girézd. Most jön az, amikor mindkettővel veszem be. Ez nagyon jó lesz. Dögölj meg, ezt nem szeretlek. Most fogok hárni. No már! Nem, csak egy felet veszek be citromból, hogy elférjen minden a számba. Hallod? Na most jön a legviccesebb rész, amikor a lópom mindjárt megfullad. Előbb akárni fogok. Én meg már annyira röhögök, hogy röhögök. Jézusom. Elfogyott a citromom. Elfogyott a 35-ös izém, de kólám az még maradt. Hú, nem, még maradt egy fél citromom. Ezt nem megiszom csak így. Most várj, még egyszer, és csak, várj, kólából nagyon sokat rak bele. Ó, dögölj meg. Röhögni akarok. Meg a nézők kedvéért is legyen vicces. Egy volt, hát azt hittem nagyobb hangerő lesz. Hát... Na, Azt hittem kirobjatták. akkor ennyi lett volna ez a kis enyhe baromkodásunk. Még ő kiröhögje a belét, én addig kihányom bele. Na, sziasztok! Hello!